Én az Intert azt nagyon utálom, annyira, hogy már Inter sálat is égettem. A kutyám az Inter sállal játszik otthon a Juventus mezbe. Az Interrel való ősi szembenállás csak egy kapocs a 2008-ban alapított Juventus Club Hungary tagjai között, de természetesen nem ez volt a fő téma a múlt szombaton felavatott budapesti klubhelyiségben, ahol régi álmuk vált valóra, ezentúl gyakori összejöveteleket és közös meccsnézéseket szervezhetnek. Voltunk bajnokavatáson, nyitó meccsen, vesztes meccsen, hál' Istennek abból kevés meccsen, elvesztett kupadöntőn, és már sokszor sikerült játékosokkal is találkoznunk. A zebrákért rajongó kisvárdai Kovács Tibor, a szurkolói klub elnöke mesélt torinói élményeiről, találkozott már Marronéval, Pesottóval, Chiellinivel, Barzaival, de talán erre a Bonuccival készült közös fotóra a legbüszkébb. Ez mérkőzés előtt készült egy olyan 20-25 perccel, mikor jöttek be a játékosok, és ebben 30-an voltunk bent, és csak ketten voltunk magyarok, mindenki olasz volt, és Bono nem tudott ugye elmenni, hogy ne álljon meg minket, mikor látta, hogy külföldiek vagyunk. Tehát erre vagyok a legbüszkébb. A JuventusFC.hu szerkesztője, Kamanci Patrik is oroszlán részt vállalt a sálakkal, fotókkal és mezekkel feldíszített új találkozóhely megteremtésében, ami nem véletlen, hiszen ő is élhal az idén is bajnok esélyes olasz klubért. Amióta az eszemet tudom, azóta a Juventusnak szurkolok. Én egy bizonyos Alessandro Del Piero játékában lettem úgymond szerelmes. Kis baranyai srácként ugye elsősorban horvát tévén követtem figyelemmel a Serie A meccseit. Mielőtt beengednénk a Juve Klub tagjait az igényesen kialakított pincehelyiségbe, még egy hatalmas táblára leszünk figyelmesek, melynek aztán igazán bizarr története van. Ilyen táblákat az útszélén lehet látni. Hát tavasszal, április 20-án mentünk a Juventus-Róma mérkőzésre, és előtte egy héttel kinéztük ezt a táblát, hogy ez milyen jól mutatna így nekünk. Akkor lenéztük előtte egy héttel, hogy milyen kulccsal lehet levenni, és következő alkalommal, amikor mentünk, a buszt úgy állítottuk be oda, hogy takarásba legyen, fiúk körbeállták, leszették a csavarokat, gyorsan lekaptuk és be a busz aljába. A Juventus Club Hungary tagjainak száma 2013-ra már elérte a 240 főt, ebből 99-en a klubdok rendszerébe is be vannak jelentve, így elmondhatják magukról, hogy a Juventus hivatalos szurkolói. Az ország minden pontjáról, sőt még külföldre is érkeztek Juventus szurkolók, még igazából ez, hogy a Juventus ennyire tudja mozgósítani a társaságot, ez az, ami még nagyobb pluszt ad, mert most megnézhetjük a Real Madrid vagy a Barcelona csapatát, ők is megvannak, nagyon sok szurkolóik van, de ez a közösségépítő erejük szerintem nincs meg. Eljött hát a várva várt pillanat, Juve-mezben lévő kicsik és nagyok, lányok és fiúk örültek együtt az újdonsült törzshelynek. Éva eleinte óckodott barátja szenvedélyétől, aztán őt is magával ragadta. Amikor bekerülsz egy közösségbe, teljesen átszellemülsz, tehát nem bírja ki azt az ember, hogy ne vegyen egy sálat, ne vegyen egy táskát, ne énekeljen a Juventus himnuszt, tehát teljesen megbabonáz az egész. Francesco nekünk adott tanácsot, szerinte egy meccsre 3 kommentátort illene diszponálnunk. A távirányítón van egy menügomb, és a csatorna pluszba betesz egy ilyen opciót, hogy lehet választani, hogy hazai, neutrális vagy vendégszurkolót hallgatunk. A klub legkisebb tagjának szülei arról is gondoskodtak, hogy szimpátiája mindenki számára egyértelmű legyen már a bemutatkozásnál, ugyanis Juvenálnak keresztelték. Én nem erőltettem rá, hát ő már ebbe csöppent bele, szerintem nem bánta meg, hogy Juventusnak szurkol. Akkor meséld el nekem, hogy milyen mérkőzéseken voltál eddig? Torino, Udinese, Nápoly, Inter. Ha a gyerek lenne, mindenképpen nekem is a cél lenne, hogy ő is Juventus drukker legyen, ez azt mondom, hogy úgy érzem, hogy mindent elmond. Tehát akkor beleneveled majd a gyerkőcbe, ha lesz. Nem lesz más választása, úgy érzem. Cipő is nagyon fontos, hogy Juventushoz kötődjön neked. Nekem minden fontos, ami a Juventushoz kötődik. Pintér András 1983 óta Juve drukker, szerinte a zebrák mindig is az igazi, hamisítatlan csapategységről voltak híresek.
ez egy életérzés. Tehát aki ismer engem, azt tudja, hogy az autómban természetesen Juventusos sapka van, Juventusos esernyővel, természetesen a gyerekem Juventus szurkoló, természetesen van bérletem a Juventus stadionban, mert imádom a Juventust. A JCH vezetőinek idei legfontosabb célja, hogy sikerüljön megtartani a klub kialakított arculatát, melyhez Antonio Conte szavait hívják segítségül. Mert félek, hogy valaki elkezdené lógatni a lábát. Az elégedettség egy átmeneti állapot és nem valós. A valóság a küzdés, a valóság a munka, a valóság az áldozat.